vezetőséget itt lefényképet, lefilmezzük. Na, füstöl alatti. Ég a gyomrom, ég a gyomrom. Na, lefilmezzük a szüzeket és után. Ez nem úgy kell, hanem így föl. Csak a fiatalokat kérem. Krisztod már nagyon meghízott már. Évike ez meg, ó, hát Évikének a gyönyörű haját most. Évike, most csináld, amit szoktál. Ezt szoktál nekik csinálni. Mit csinálsz? Varró család. Egyre többen vagytok már, mi? Nem elegen. Edith, te még csak most jössz majd neked még. Ne a hasamat, ne szórakozz. Csak nyakton fölfelé. 40 fölött csak nyakton fölfelé. Edith, a bal alsó ötös mutasd meg, légy szíves már. Várjál! Rátettem egy film. Nem, nincs benne. Azért. Én is így látom. Én is így látom. Szegény Gabinak. Bekapta, jó? Han bekapja. Gabi sört szeret. Gabikám, ha már alkoholmentes sör nem jutott legalább azért ilyen. Legalább ezt kapja. Ezt kap. Egy narancsé. Ezt kap, de ne a hát. Megnézhetem? Laci nagyon-nagyon a női szakaszba beültél itt, nagyon. Mint a hárembe, olyan, mint egy hárembe lennél, nem? Gyuri, megnézhetem, ahogy bekapom? Vissza lehet nézni? Mit? Hát ahogy bekaptam. Megnézheted. Jaj, már bekaptad már? Nem Az előbb be, de akarod még egyszer megkapni. Ma várjál, Gabi, most. Ma nem mindent várjál. Gabikám, nagyon jó. Még le is nyelted, jó? Úgy nem lehet megszokni. Hát a fiatalok, na nem rád gondoltam, Tibi, nem, Igen. Jó, ez 20 éve. Nekünk minket kellett volna nevelni. Hát itt a Marika mellett itt fiatalok, tehát ez nem vitás. De hogy nem. Ugye az egész család édes. Látszik is rajta. Nem vagy annyira családnak. Nem is meleg. Nem megeszed az egész. Szomszédok például, hogy szívos lehet mondani, amivel jaj. Kis mosolyta. Ez az, így van. A Jani meg pont a sört itt szállt. Nagyon ritkán lesz között, ezt csak igaz. Ennyit. Még Teljes. Keverős csapat, ilyen. A többiek hol vannak? Dolgoznak? A fiúk a bányában dolgoznak. Ez te voltad. Béla, megkóstoltuk baj. Zimént egy ekkora bogárnyira. Megcsinálta, hogy én csináltam. Leszédült róla. Mondtam neki, hívott meg, nem ásványvészre legalább. Kimentem, és oda... A vegetáriánus mennek. Igen? Gyuri, figyelj már! Ez a meglepetés Mindig ilyeneket. Klárika, isteni a hajad, megmondom őszintén, nagyon jó. Tudom. Látszik, hogy te MSZP-re szavaztál, de neked a hajad is. Olyanra, természetesen. Igen, mi MSZP-sek vagyunk. Úgy vegyél bennünket. Nézzük, a Pistának a hajszíne az már nagyon fideszes, már olyan fehéres majd. Ez hódátos. Pistike, neked ne nagyon igyál, mert az Anikó megmondta, hogy nem adtad le a jelentést, még mindig nem adtad le a fegyelmit most írják már neked már. Várjuk, amíg iszik. Azért Nézd meg, a Klári az csak... A Klári az csak vedel, oda nézd, nézd meg. Valaki. Nem, Laci, nézd.
Várjuk, ha megörökítettük. Én nálam figyelj, annak idején mindig olyan fényképet csináltam, mindig volt valami falán a kezemben. Nem véletlen. Komolyan, akármilyen vállalat volt, anyám kezével vinni a módszert. Szegény Béla, alkoholista mama, hát mi lehet itt a nő? Hátrányos helyzet. Hátrányos helyzet, igen. Elaktáros. A legszebb fiú a legjobb. Erika vett fel a Leventét, most jött meg elkésett. Nyugdíjasokat, Laci, nyugdíjasokat nem veszünk fel. Kielvét. Hát és nem dolgozik. Eljött. A beszerzési igazgatóság. Ennyi 2 főigazgatóért megy. 2 hét múlva? Akkor megörökítjük még itt, még hajadon. Van a hajadon. Nagyon el vagy keseredve, Henny, borzasztál. Ennyire azért nem kéne. Az ifjú arát, ugye? Arra vagy? Arra. Még tartogatok még azért, tehát arra, hogy fölvesszük majd az esküvőt, ne félj. Jó, mert én lehet, hogy nem tudok jönni, és akkor megnézem. Akkor meg tudod nézni. Hát igazából azt kellett volna, hogy a Csilláit is, meg a Kingáit is együtt megcsinálni, nem? És akkor mindenkinek egy kalap alatt. Exportügyi főigazgatóság dolgozóit. Zsóka teljesen leírta magát, én nem hallottam. Zsóka, csinálunk egy közelít róla teljesen. Nem kéne. Az üvegeket vett fel az asztal alatt? Igen? A pálinkás üvegek, vagy vodkás üvegek vannak? Itt csak vodkás üvegek. Az a baj, hogy azt adják terhelés. De akivel a életben egyébként Mondom el, hiszen meg fogja! Legalább te maradj itt velem! Nagyon jó, nem? Vége van. Ne hamisan, te mert most fel lesz Ne véve. hamisan, mert nagy lesz a Hol lesz rajta a hangod, bazd meg? Ne kánonkodj, bazd meg, de... Mérgezem itt magam, hülye. Hogy csináltam? Csivászolják, nem hoz a Gyurit. Maximum Vilmos hoz a Gyurit. Elég lesz egy Vilmos. A törzsgárda tagra! Isten... Gábor, Hárikvárral iszod, ne figyeljük. Azt hiszem, csak így tovább, nagyon jó volt. Sörbe másik, most van 6. Nem azért mondom, mert ismernek. Na, igen, látom, meg hol van a kezed, Zoli már mostan? azt mondom, nem megmutatni. Hogy csinálom? Most! Hajnali, éven őrizzük álmunk. Jézus Mária, ettől biztos nem tud aludni, ettől a hangtól. Hajnali, mindent elzabálunk. De hogy a szőket, tegyél fel szőket, jó? Még egyszer érint meg, és aztán engedj el. Engedd már el. Hajnali, szorítsál! Csak ti szerepeltek itt háromban, és mindenki ott onnan mindenki tegetné. Engem még senki nem nézett, csak mindenki. Ez a mánia. Most mindent nem. Jó. Ugye, hogy nem harapszik valami? Kérem, pláne máma. Ezt nem szabad fölvenni! Lebuktattál minket, szép mondatom. Nem figyeltem, mit mondtatok, nem, a kamera felvetted. Jó van, de a kamera veszi a hangot. Az veszi el. Hiába te nem figyeltél. Ez nem számít. Rólad volt szó, úgyhogy most elmondjuk. Nagyon jól laktatok, mindenki. Nagyon fáj.
A somlóit már nem bírjátok megnyomni, az már nem. Mit? Hajnali! Soha nem járt. Nem járt. Nem mertem. Olyanok voltunk, mint a jól lakott napközések, mi? Amikor, hát nem etted meg, nem, fegyelmi lesz ebben. Gyuri, ez csak azért mondom, hogy sok volt. Legközelebb már a közös konyhánkon fogunk már ünnepelni már. Utána lehet menni mosogatni. Utána lehet mosogatni, így van. Ja. Mit csináld? Te megmutatod, hogy hogy kell mosogatni, aztán segítünk utána. De én már most is tudok, már mindent tudok. Hát, azért az nem van.